still don't know what Ballas is playing. So it's just we had four players. We had one guy that brought. So basically, we are just three. I mean, it's just 2 rounds. Sapphire so far. We play with Cloxes just so you know. Cloxes are about 1 hour left. Yeah, blue, green. Yeah, from the Zolson. It's coming. Oh, yeah. Let's see there. We have a similar. All of a sudden, that Lewis, he is he is fired up with a 1-3 thanks to Lumiere, and he's not getting out of the board that early. Let's just try on the ink. We have a library. For once, enough to. Yes. Let's see what will balance do to counter. Fill out of the rings. Fill it. Think it's coming the delicious. We have a mean delicious curry. But we were calm. Let's see what we will have here.
Let's see what we have here. Yeah, the genie. Will Whisper and Woo. René, paga por não. Olha, jantamos dentro de 5 minutos, eu tenho fome. Já lhe dá uma fome. Claro. Under the sea. After my banana. After when they say when Yeah, the fourth wife, fish basically. the problem change the problem is when we start doing the things, okay? When you speak quick, Why? Your Paw Patrol is only Chase? Yeah. No. No, I only see Chase on your Paw See. Patrol. Because I didn't get nothing. Ah, One is not enough. Yes, two. No, they are on my room. I thought it were. Can balance out the mean malicious carry. Can you have the combo? Before I had a die, sorry, for the Guess that is out core now. That will be out for now. knocked on the pill. He wrote on a paper with a pill. That two boys pill. Leverem a library-t, ez pont Yes. 8 így. 3-ért egy malicious mean-end anyám kínja. And we have the combo. Neki kap egy damage. Just a mean malicious carry. 4-ért lejön egy Donald attack. Just a mean malicious carry. To clean up. Egy napod van? That 4. Inkelek egy Donaldot, kirakok egy Clarabelt, egy lapon maradt, húzok 3-at, bejössz. A Donát Tusk. Így. Yeah, there. Hát milyen felét fogok azzal csinálni? Prépre. Második játék. Az elsőt igen, inkelek egy Mr. Incredibles. 4-ért. Ginny. Húzok egy lapot. Fourth Genie for Zoli. Vesztelek 2-t. Hát... Questeltem 2-t, igen. Gyere. És az már 7 évek. Én jövök. Te jössz, igen. Húzok a Donald kacsáért. Körért. Én is húzok akkor már. Húzzál többet. Annak van valami oka, hogy rángatózik a kamerád? Ja, igen, mert olyan a... Mindjárt meg Jó, fogom. oké. Jó, semmi. Nyomtatottam. Szárm, aztán lögdöstem az asztal. Jó, oké. Tedd le a kezedet. Hát, forogni fog. Kettőért egy szél. Húzok egy lapot. Csak. Sose volt elég jó. Egyért egy develop. Szóval
megnézek 2 lapot. Egyet veszek a kezembe, egyet lóra teszek. Így. Rászélt játszottam, tudok inkább egyet, biztosan. Ezért kijátszok egy John Silvert, és a a damage-es kap Jack Last. Másikat elinkelek, és eléneklek a nem damage-esre egy You Are Welcome. Hogy van, először húzok, vagy shuffle-ök? Már nem emlékszem. Nem, shuffle, és aztán húzva. Aha, igen. 5 volt a kezemben, akkor 7 lesz. Az egész jól hangzik. És akkor tesztelek 6-ot. És 7 van a kezedben, akkor húzok 5-öt. 5. Húzok. Ez jó, hogy nincsen be prepared a deckben. Eight more. Elrakok egy Swooping Strike-ot. Egyért kijön a Mr. Incredible. 3-ért kijön rája a Shift. 3-ért kijön a Violet Bar, átmozgatja ezt az egy szerencsétlen sebzést. Tudom én, a Cindyre, mert akkor az így le tudja ütni. Akkor marad rajta 2, és ön jön. 4 kártya van a kezemben. Az jó. Én húzok a Donaldé. Mr. Incredible coming. Ha gondolod, te is húzod. Tudod mit? Én most jó vagyok. Tényleg? All cards. Tedd már le a kezedet. Hát azzal mozgatod az asztalt. Nem te. 7-ért. 7-ért kijátszom Miló Tetchet. Mit csinálod? Ha diszkárdolok egy lapot, akkor visszavetett egy lapot veled a kezedbe. Diszkárdolok egyet. Ja, ez megy a develop meg ezekkel? Vagy ez csak úgy... Várjál. Az nem discard, az playnek minősül. Tehát most te csak úgy random dobálhatsz egy lapot? Eldobok egy lapot a kezemből, aha. Így látod jobban? El tudod olvasni? You may choose and discard it to return at the end if 2 or more cards are put in this turn, draw a card. Aha, igen, jó, oké, fúj. És mit Igen. raksz vissza? Hát a nagy tabellát. Persze, szegény ember. Úgy már 6 kártya van a kezemben. Ja, csináljuk ezt. Mi baj történhet? Under the Sea. Jó. Akkor inkelek egy... hát egy ilyet. Arabellát. Rakok egy Cindit. Questelek. 5-öt. Reckless lesz a csaje, aki lent van, és a
a köröm végén egyrészt húzok egy lapot, mert 2 lap kiment a diszkárdba. Ugye ez a másik képesség ennek a csődládának. Igen, olvastam. És aztán a Cindyért meg inkelek egyet. Jött. És passzoltál, uram? Igen, kérlek. Gyere. Elmondtam, hogy jöhetsz, csak lehet, hogy nem beszélek elég hangosan a kamerát. Szóval érted. Húztam körér. Akarom ezt tenni, de muszáj, hát nincs más opcióm, így kirakok 5 ér egy Elzát, elforgassam Cinderellát, azt tudom. Ezek meg belemennek a Claravelbe, mindkettő megpusztul, de ez így együttesen 6. I think that's game for Bala. Egyért kijön egy Mr. Incredible, és Meg vagyok asztalon még. Még meg vagyok asztalon. 7, 8, ja, összesen, már mennyi? 11-en vagy? Akkor mindegy. 11-en, most vettem észre mennyi. Akkor go. Go next. Hát ez amúgy egy elég volt, bocsi. Nem, csak nem azon gondolkozom, hogy... Igen. Hát de nem gondolkozok, ezen nem ticsút csinálni. Hát ezen nem. We have some green blue. Ha így adja, hát ennél jobban nem tudtam volna húzni ezt a decket. Hogy ez most abszolút nuts volt részemről. Látsz a jó És nagy volt. lópikulát, hát el tudod amúgy magadat inkelni, azt én nem tudok mit csinálni, nem tudok eleget forgatni. De Várjál? Beinvitálom ide az emberünket. Francisco, are you here? Yes, Liam. Tell me. The guy I was talking about just arrived. Yeah. Okay. Is he already on the Discord now? Like that, I can just send him with Kaiman. It's able to. Mate, could you send me a Discord invite? Yeah, I'll send it to you on Facebook. That's probably easy. Na, megint mehet a harmadogós biznisz. a jobb oldalit középre, aztán azt a tetejére. Ugyanez nálad is. Send it to you. Okay, Send- I forwarded it. So if he is coming, then I don't know. I don't know if you are up to just discussing how to proceed, but yeah. Basically, I will let him play the tournament, but he doesn't get anything, but he doesn't have to pay. But it's not for him, it's not counting. Okay, so you can't. Okay. They can play, but it counts as a bar. Anyway. Yeah. Rules are strict. Not so strict, I would say, but I know, just joking. Hali, közben itt játszunk már. 4-et fogok újra húzni. 2, 3, 4,
közben szerintem Tomival tudtok. Akkor What? Facciamo dopo che? I'll be Hey. Hey there, guys. Tudom, átrestem rakva. Csak bementem így nézelődni. Já está Lennék egy feito. kivikőre, csak hát semmi dekkem nincs még kész. Nem jöttek meg, ugye? Te Kaj, mit jelentkeztél? Hát én játszok, hát csak most azt mondom, itt van a még izék játszanak. Mit nyomtál? Addig szünet. Nyertél? Tudom, mint a Picobelli-től, amúgy izék. Ja. Az kínazek, de izét nyomta ugye a Ruby Amethyst-tel. Igen. Hát, nekem is nem tudom mekkora loose streaken van ellene. Nem vagy egyedül. Jó, egy gémet nyerek BO3-ban. Állandóan Hát én most megnyer. egyet behoztam. Én most egyet se hoztam. Mr. Incredible. Below it. Anyhow. Yes, fun. Não sei se eu tô pai. Hát, You only want to always. ezt már mondtam? Megbeszéltük, aztán inkább játszok egy divállal. Como é que foi o Nature Garden? Tava ready. Tava rain? Where? Na tua cabeça? Outside. Sério? Ah, eu ouvi. Não sei Got. Não tava nessa toda. Ready, draw. Vocês. And there we go. Game 2. Game 2, let's see if Balls is closing this one down. Hades. Or Mr. Incredible. És Below Quest-tel egyet önjön. Kiváló. Uma massa fina. Buta tipó, bocsánat. Ne, Újra eu elnézést deixo. kérek értem. Não quero Jöhetsz. Ready and draw. Ready and draw. Farinha. Ué, anda doida, farinha. Agora eu tinha esses que eu não gosto de. Vem, cara, que é isso? that guy, but yeah. Falta? Cheshire Cats. Shift. Coming into the table. Quest. 3. Jön. Mint tudod, az 6/4-es, ugye? Hát meg plusz 2 minden más karakter után, ő most 8-4, és ha egy szuper karakter challenge-el nem kell megölje, akkor húzom. Ennyire tetszett, hogy ugottál is annyira tetszett. Beleugattam, de igen, annyi jó volt. Így ugye. És hogyha beugatott. Oh, Benedita, estás a brincar? Csináljuk valami. Egyet, egy diválló. You wanna develop your brain? If I do this faster, I could do it, but if I do not, it's something hurting. Akkor még egy ripót. Maradjak itt akkor. Menjél ki akkor. Menjél. Double tickle. The fatal. Mira? És inkább egy Prince Philipet, és játszom egy kis Clarabelt, és jöhetsz. Ready. With the Clarabelle. Draw. King Sweeping Strikes. 4-ért jön egy Isis, forgatja a Klárát. Baszki. Na hát ez Trade-el a Mr. Incredible, kap egy pofont, ő maga is szuper, ezért húzok egy lapot.
Hát... Na, És ez- questelek It's egyet incredible a taking down videóért. the Clarabelle. ki. Avoiding the Sajnálom. shift option for the big Clarabelle. Nagyon szó. Hát persze, hogy benne van, ő maga is szuper, hát ne hülyeskedj. Tényleg? Aha, Everything is Storyborn super villain. Ez nagyon szomorú volt így. Tudom. Cindy. Ink, te jössz. Really, because I look like a kid puzzle. Ready and draw. Ink Jebediah. Ez de jó az alap. 5 kijön egy Mr. Incredible. Még egy? Még egy, 2 van a kézbe. Hát, mon vagy ugye? Nem, 4-en most leszek így. 6-on, még gondolkozom a Mr. Incredible-on, hogy akar-e fordulni. De nem. Örjön. Pipó. Hételcsenek. Klára. És még van egy You Are Welcome is. Amit szeretnék a nem shiftelt Mr. Incredible-re eldönteni. 2 lap volt a kezemben, úgyhogy 4 lesz. Feleztem. Ez jó lesz. 2. Hát, húztam 4-et. Oké, jó. Húzok körér. Ink Jebediah. 6 ér kijön a Frozen, van Super a boardon, így tud exertelni egy Klárát. Frozen trade-el a Klárával, mert ő rásos is, ő maga is szuper, ezért húzok a Mr. Incredible után. Isis meg trade-el a Cindyvel, ő maga is szuper, ezért húzok a Mr. Incredible után. És questelek 2-t, és 8-an vagyok, jön. Elszomorító. És 5 lap van a kezemben. Még elszomorító. Így jött kijön Dona. Háromért kijön egy Prince Philip. Jött. Kézben lapok, 2. azok. A 2 lap van. Szükség. Hiszen mi más lehetne a kezemben, mint 2 lap, amire szükségem van. Inkelek egy Violetet. És 6 ér. Jamona. Húztam egyet. Nekem ugye 4 volt így. Nem húzok, 1-ért kirakok egy Mr. Incredible-t. Isis megöli a Filipet, meghal, húzok egy lapot. Nem hal meg. 3-at tud vissza. Hát de már volt rajta damage.
Hol szedtem nincs? Aha, hát az előző trade-ből. Tényleg, jogos. Bocsi. Inkább már nincs. Elforog és üti, igen. 3-ra kerül, még egy élete marad. Ezért is húzok. És Filó meg questel egy egészet, és akkor 9-en vagyok. Eltek. Igen, 5 lap van a kezemben. Ez kell, hogy ez igazán különleges. Demóna legendek lesz. Tipo kivégzi a Mr. Incredible-t. Fú, nagy pofont ad. Ugye? Ezek a tipok, ezek ügyes gyerek ezek. Ez a Willow amúgy mekkorát megy? Ez az első kör óta ott van. Igen, de Dicky nem. little fucker. Demóna az 5/6 igaz. Aha. Az ég áldja meg ezt a... Hány napod van? 5. Jó, mindegy csináljuk. Ingezír. Tehát... Yeah. Az nekem nagyon nem jó. Ez nem biztos. Az most nagy. Nagy ez a gejzír. Neked a jobb szélső, a bal szélső, és amiből maradt, abból balról jobbra számolva a harmadik. Az. Mondja Jó. nálam, hogy legyen. Jobb szélső hármat vett ki. Oké, jó. Inknek. Ő is már ugye inkeltem. Nos. Jó. Nincs most, oké. John Silver, oké, hát. Gyerek lesz a demóna. Húzok. Így van. Hát... Akkor... Ink likvidátor. És, két Jebediah. És... Vesztelek 2-11. Jön. Szél. Hát inkelhetek. Szél miatt. Két kis Klára. Tipó. Aj, de jó ez. A kör végéig most amúgy a tournament szét föl kell maradjon, ja.
Igen, nagyon. Való. John Silver, You Are Welcome-ot énekel a demónára. Ki másra? Húztál, akkor jöhetsz is. Húztam, és akkor húzok. Career, ready. És akkor... Isten, mennyi kártya! 3-ért shifteljük az Mr. Incredibles. Inkelek egy Violet part. Ezek megölik a John Silvert. Questelek 2, 13, ön jön. Viszont. Aj, te Balázs, most tájra fog menni. Micsoda? Hát, hogyha ezt megnyerem, akkor tájolunk, mert nem tudunk még egyet játszani. Majd igyekszem, hogy ne nyerd meg. Hogy tudsz ilyen lassúban játszani? Én kérek elnézést, ne haragudj. Én hibám. Birbur. Igen. Ready? Draw. Ink Hades. És... Mennyi lap van? 3. Oh, this will do. Quest 15. Monarch. Én nem húzok. Budíts tu, papá. Challenge. Kap 2-t húzok. És quest. És jön. 2-5. Te mindent után húzani? A szuper után. Neki még szuper demon és szuper. Nem, hát ha Challenger egy szuper, ő maga is szuper. Igen? De egy. Gyere, igen. Passzoltam. De 2-t húzol, érte? Nem, egyet húztam. Egyet húztál, jó, oké, bocs. 14-be vagy. Úgy értettem, hogy húzok 2-t. Nem. Jó, oké. Mindegy, szél. Kacsa. Aztán. Chat. Ready? Öté. Horseman. Donádra. Oké, Még kettőjük egy a kövét. kiló.
Kezdhetjük a kövét. Nem basztam. De hát hogy fejezzük be, uram? Ezt Mennyi idő van még? Hát a channelben 43 perce vagyunk benne, úgyhogy szerintem nincs sok időnk. Ja, hát annál biztos csomó idő volt még. Nyilván pofáztam én is egy kicsit ott, mikor behúztuk, talán ezt nem számoljuk bele, de na mindegy, végül is van rá. Nézzük. Egy szóda főleg, hogyha. Rezeg még a kamera, vagy most már nem? Nem, most már nagyon jó. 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 Harmadoltam. Jó, harmadolj. Legyen jobb szél, bal szél, és úgy. Közép. Jobb. És én kezdek. Én nálam is jobb szél, bal szél közül. Ja. Az Earl is így csinálja ezt a harmadolóst Pixelborn. Talán tőle lestem. 6-ot cseréltem. Ötöt cserélek. Ezzem? Nekem jó felezve? Ja. Ne tököljünk ezen. Igen, hát kevés az idő, gyorsan kell játszani, úgyhogy... És kezdjék közben nyugodtan, én meg csak csúflezek. Mehet. A körér. Mrs. Incredible Below jön. Jó, van. Helyzet. Játszik. Nincs turn 2-re, nagyon jó! Szia, adom! No round. For ballas. No round. Maybe it comes sometimes only. Hogy aztán a visszájára süljön el, és Let's örömködünk itt a másik problémáin. Butchák, és bocsánat, nem kettőt, csak egyet, egy Mr. Incredible és Crystalek és gyere. Prince Philip jöhet. Húzok. Liquidator, 3, Library. Quest. Library. 1, 2, Onion. Hárman vagy igaz? De van, igen. Things are not looking so bright for ballas sides. Missing round. Yeah, Cindy helping on the trend. Terem a kör vége. Let's see. No, look. Yes. Ready, set, Let's 4-en vagyok és... Good lord. All the side with a library. Okay. That. Ink Willow, 4. Ginny. Tudok egy lapot. Quest 2. 6-on vagyok, gyere. Either we have a combo now or it will be hard. 4-ink, igaz? 4-ink, igen. Strike a good match. Húzok 2-t, dobok 1-et.
Itt tipót adottam. It's really flames. Let's see what's coming now. Játszok még egy Cinderellát. És akkor a kör végén egy és Searching for that. kettő. Ready, set, héten vagyok, és húzok. Agree. Let's see, so okay, this one's safe. Moving everything to over to Mr. bottom. Incredible. Három. Hogy van ez? Let's see. 3 shift. Challenge Cindy. Kap 2-t. Csak 5-ön vagyok, hogy számoltam én ezt el. Húzok a Mr. Incredible-ért. És kifizetem a 2-t, hogy bemozogjon a Genie meg a Mr. Incredible a library-be. És questelek 3-at. Úgyhogy 10 vagyok. És jön. Engedtem. Nálam valaki még májra van. 4. Megkös. Egyért kiváló. Nem más? Nem Most mégse. átgondolom. Hát mégis inkább átgondolom, hogy mit csinálok. Jó? Judge! Na, hívjál. Hívjad egy Barátom. kicsit. Ne, I was just joking. Just joking. Okay. Malicious. Van barátja? Vagy nem. Jó. Oké, akkor Ja, húzok yes. 2-t. És a Philip leüti a library-t. Vagy beleüt a library-be. Jó. Ez nem challenge-be halt meg, úgyhogy megpusztul. Ja. 2-t a körért még. Vagy Így a... van. mi ez? Library-ért. Igen. Passz, ugye? Igen. Itt fölöttem Igen, listány. Igen, és húzok. Itt. Jaj, de rossz, hogy nem lehet gyógyítani a Liprarit, hogy ez nem az a... Ez nem az a lokáció. 4-ért kirakunk egy Ginny-t, húzok. Inkelek egy Violet Part, és 2-ért kijön egy Butchek, és jön. That's been wilderness. Oh, the part of Valak. Hát ért egy Prince John. Reckless. Tudsz meg. És egy Ingeizir. Bocsi. Aj, nem már! De hogyha gyorsan választasz, azzal sok időt nyerhet. Első 3. Yeah, they geyser. És itt Első 3.
Az marad. Jó. Jó. Oké. Library-t leüti a Cindy. Megnézem, mit hoztam. Cassette. Switching. Ja. És 3-at kezdtek. Guts. Húzok. Ink likvidátor. 4. Isis. Adesso è da Gini belerohan. Mindig a 2. Sem contare guardado. És jön ilyen. Stop. Húzok a köré. What do you want from me? Cindy. Cindy. Vesztelek 2-t. Ki a Reckless? Legyen Reckless. Isis. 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 Na? Under the Sea. Under to see. És questelek 1-et, és a kör végén ugye 2-szer inkeltek. Ah! This feel like Mit Cindy? Cindy jöhetsz. Húzok a körér. Isis, mi nem úgy kell mondani, hogy Isis? Isis. Hát csak vicces hangzik. Hát jó, igen. Hát inkább áthallásosan. Golden Moon. De ja. Ki azt a nevet adta neki, az még nem Ink, tudta. Cheshire Cat. 5 Horseman a Cindyre. Isis Gondolom a öli nem sebzett. A nem sebzettbe, igen, és Isis megöli a... Vagy Isis, a... Dehogy? A John Silver, dehogy, a John Silver. Meghalt egy karakter. Ja. Jó. Jó. És gyere. És jövök. Mennyi lóron vagy te most? Nem látom. 10? 10? 6. Igen? 6. Ja, meg csak... Ja, mert itt tényleg csak 2-t forgok, jó. 6, és te meg 11, igaz? Non ho bagnato questo, cosa preso? Anziché che lascia subire Hány Let's lapod van? remind that this is turn 1. Okay. So it was turn Extra 1. turn. So it Okay, was hi. turn 1 when it was Zoe. Okay, so we are counting, okay. Yeah. So the turn 1 goes from my... Okay. Okay, so this is turn 2. Yeah. Yeah, because I wrote before you finished your other turn, so before Zoe started to play. Okay. I wrote that thumbs up. So turn 0 Zoe, so turn 1 you. Okay, so turn 1 now on Balance's side. Yeah. Okay. Let's do that. So you have 4 turns from now. mi dice? Fatto mai? Fatto mai? Che schifo. Vamos mais um morango? I can play this. Discard a card. So you... Vagyis, hogy visszaveszed a... Hogy visszavedd azt. Vesztelek 4-et. Elszomorító. Te jössz. Akkor turn 2. Húzok. Hát, visszajön, megöli a Cindy-t. King, Cheshire Cat. Hát mondjuk ezen a ponton már mindegy, hogy húzza, hogy poppolom, mondjuk ezt lehetett volna először. De mondjuk így is úgyis ez a jobb. Gyere! Ez így. Nincs lehet. De az is 3-at közte. Fúj! Igen. Ez már turn 3.
mert 53. Én szerintem kirakom a Jones vihadást, kellően nagy, és vesztelek 6-ot. Benny, não pode. Não, não pode. Benny, És não akkor vou pôr. bejössz. És mennyi a Milo? 5-5. 5 per 5. 5 per 5. Maximus beraktam Inknek. Az vardos is. Ballaszték. De miért így és miért most? We take it on the last. Arra. Nem. Nem, hát ki tudok játszani egy Queres um morango ou não? ezet, Queres um morango ou não? és mert böhöm nagyok a dögjei, de azért nem tudom megölni őket, ki tudok rakni. Igazából itt most a pick az a... Mi ez? Lumière lett volna. Még az talán valamit Az tetszett, de mondjuk- az sem lett volna eleget. Hát, az se lett volna elég, igen. Mert hogy beleszalad a 2-t kell megölned, igen. Horseman-nel a Milo-ba. És akkor... De még így kötött questelek és is. GG. És questelek. Fúj! Bum. Hát bocsánatot kérek. Nem, hát...